Sziasztok! Na nézzük, mi is ez a kis Jeanne. Sztoria. Ne videó legyél. Oké. Nincs benne manuális mentés. Gondolom ez nem azt jelenti, hogy permadesz lenne. Nem, mindjárt kiderül. We have heard the tale of an unlikely friendship between a young witch and a lost demon. But there is a secret chapter hidden in its pages that remains untold. Oh. This is a story of two young witches who are joined by a powerful bond. From this time forth, it must forever remain a secret, never to be repeated. Oké. De hát ő Cereza. Am I back in the forest? Huh? Cheshire? Where are you, Cheshire? Hát, hogyha a sztori után játszódik, akkor Cheshire nincs többé. Where am I? Cheshire? Cheshire, where are you? Mi ez a hely, bakker? Trapped within a strange void, Cereza had been petrified by a mysterious force. Lefagytunk. And as for Cheshire, he was nowhere to be seen. Could this too have been the work of the fairies? Ki tudja? My thanks. Hey, The fairy's power resonated through your memories to guide me here. De most ez egy olyan rész lesz, amit úgymond kivágtuk a fősztoriból, és ezért úgy gondoltok, mi is extraként? I'm surprised that one so young was able to resist my power. But I should have, before long. Oké. Na, Cereza! hát fel leszünk. Vele kell megmentenünk. Akkor tényleg berakták volna a játékba. Úgy mondjuk egy no. chaptert nem vele irányítok. I figured she could handle that forest without my help. But this power is unlike anything I've ever felt before. Nem éreztük még ezt az erőt. It goes against all Umbran teachings. But I have no choice. For years, this young girl had protected Cereza, always being sure to watch over her from afar. Her name was Jeanne, and she too was an Umbra witch, just beginning her training.
Micsoda? Ő még csak most kezdte a kiképzést. Az elején jobban tudott táncolni, mint én. Mármint összerakni azokat a széttörött platformokat. Unlike Cereza, Jeanne lived in the Umbra Witch village. Though forbidden, she often snuck out to meet her rival. The two never missed a chance to compare strength. Kiszökünk. Ismét. Jeanne had been warned about the risks of soul projection, but that stayed her hand nary a moment. Hogy így szökik ki. For she aspired to surpass Cereza and become the strongest of all the Umbra witches, a goal that allowed no room for cowardice. I swear, that girl likes to keep me busy. Jeanne's technique split her soul from her body. She flew towards Avalon Forest. Berepülünk az erdőbe. Mármint a lelkünk. Mi ez a vérnyúl? Igen, ezek tűntek el a végén fősztorinak, szóval ezt tényleg belerakhatták volna úgymond a játékba. I'm sure of it now. Something is afoot in this forest. And it's not just the fairies. Oké. Cereza, where are you? Jeanne had successfully arrived in Avalon. The forest air was tinged with a vile presence. Oké. És hogy fogok harcolni? Ha egyáltalán kell harcolni. So this is the infamous fairy forest. Csajsz vagyok. Van 4 But there's HP-m. something else here. I'm sure of it. Van még valami. Na. Ez is hazítom, hogy hol. Oké, neki nincs semmije. De van egy virág. Ó, lehet, hogy csak ilyen logikai lesz. Oké. Tudom gyűjteni mind a kettőt. The Elder would really give me an earful if she knew I was here. Whatever. I'm used to her lectures. Oké, ezért körbenézünk. Bakker! Cereza, where are you? Tudom? Girl. Oké. Always getting herself into trouble. Jó. Tudod dodge-olni. Ott van egy rejtényes téma. Nem tudom, kiszedi azt egyet. Bokor! Ó, kiszedtem. Mindjárt benézünk oda is. What is that? Ott van Cheshire. As Jeanne proceeded through the woods, she noticed something peculiar. A kis ciszus. Is that Cereza's stuffed cat? És mi az She must be in trouble. I knew it! teleportot adta. Ott kapaszkodik. As I thought, this is no fairy magic.
Akkor milyen mágia, hogyha nem? Who are you? Cheshire's voice alarmed John. A cica rám mordult. Who's there? Show yourself! A cicus az. Don't play dumb. You trapped me in here, didn't you? Cheshire said voltunk. as he struggled to break free. But it took all his strength just to keep from being swallowed. He could barely move an inch. Oké, nem tud mozogni, mert attól mindenek arra használja, hogy csak kapaszkodjon, hogy ne legyen beszippantva. You're a demon. What are you doing there? Where's Cereza? Cereza? Ott kapaszkodik. How do you know the girl? Hoppá. Eyes narrowed. Cheshire studied John with new interest. I'm an Ki upper fogja bírni witch még a batterit? apprentice. Jeanne, I've come to save Cereza. What have you done with her? Get out here and explain yourself. Gyere, ez szegény nem bír. Ott kapaszkodik. Oh, like I know where that brat is. Cheshire said, trying unsuccessfully to hide the desperation in his voice. Wait, a demon? Here? Did Cereza summon you? Beza. Jeanne knew Cereza well. Seeing the demon-possessed stuffed cat, she instantly grasped the situation. She Egyből rájött, mi a thought for a pálya. moment, then had a truly devilish idea. Az, hogy kimentjük onnét? I've a proposition for you, demon. I'll get you unstuck. But in return, you help me find Cereza. Korrekt. Kimentjük, és segítsünk megtalálni Cerezát. Find Cereza? The demon eyed John suspiciously. Na. That's the deal. If you say you'll help me, I'll move you to a body in a less precarious position. I have just the thing. Jeanne produced a stuffed animal of her own. A handsome red stuffed cat. Micsoda. Neki is van egy cicája. Compared to Cheshire's tattered felt, its velvet fur had a rich sheen. Nevertheless, Valószínűleg akkor ezt a skint fogom megkapni majd, hogyha végzek ezzel a sztorival. Like I trust a human. You're all the same. You won't trick me. Cheshire barked at John. Oldjál meg. Fine by me. Best of luck then. Ugye várj. Jeanne turned her back on the prideful demon and prepared to set off on her own. Ugye várj. Wait! Cheshire yelled, unable to conceal his distress. Hogy kapaszkodik. And with good reason. In a moment he would be sucked into that void for good. All right, let me into that blasted cat. But if this is a trick, your lunch. The demon reluctantly Hova agreed to Jeanne's Átvesszük, plan. és hogy átvisszük a démont abból a plüsmacskából a miénkbe, de hogyha valamit őkkel próbálkoznák, akkor ebédek leszünk. Very well, demon. Now, into the vessel you go! De őt meg elnyelte. To think this would come in handy here. Demon, speak your name. Tesír vagyok. I don't have one. The demon showed his gratitude the only way he knew how. An angry roar. Nincsen neve. I see.
Then I shall call you Charles. Oké, Charlie. Charles? Perhaps the demon had grown more attached to the name Cheshire than he cared to admit. Akkor miért mondtad, hogy nincsen? What's the fuss? Any name will do, right? Off we go now, Charles. We've no time to waste. Oh. Hello. Oké, ugyanaz. Csak kicsit nagyobb. Oké. És sokat válthatja őket majd. That was sooner than expected. I've held up my end of the bargain. Now earn your keep. Cheshire was not fond of his new name, but now was not the time. Minden képessége is Any megvan. contest would have to wait. Elemental control. Impressive. For a demon Ó, és Cereza, egyből befogja. not half bad. Ó, csak még be kell töltenie. Nyam, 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 nyam. Thus began Jeanne and Charlie. Jeanne and Charles' search for Cereza. Hát ez kész. A kis palástja változik meg. Egy ilyen. Na. Amazing. Ja, hogy így egyből? Oké. Na de. Akkor menjünk csak vissza. Mielőtt tovább haladnánk ezen az úton. Vagy innen nem is tudok oda bemenni? Á, hogy nem is enged be. Értem? Ó, itt már jártam. Itt volt akkor egy láda. Aha. És ha erre... Charles, was that you just now? Charles. Oké, csapassuk be oda. Hát itt sajnos nem lesz szerintem ilyen time triálos téma. What is this place? Oké. The fairy stench is overwhelming. Yes, this place is always crawling with them. Perfect for a quick snack. The demon had learned a few things on his journey, so he took this opportunity to show off. Oké. Hány darab... Most semmit nem látunk. De azt a képet hadd nézze meg. A sztoriban nem tudom mikor játszik pontosan, de megvan minden képessége Charlie-nak. Ugye szétcsapunk mindenkit. Micsoda?
Gyere. Jó, meg körben tudom úgy lefogni. Jaj. Oké. Hogy néz ki? Na most a kérdés az, hogy ebben is ez a virágszírom lesz? Amazing. Vagy ez fullos? Oké. Akkor itt miért tudom felhasználni az utcokat? Nem ugyanaz a tuk. A hosszannyomás, utána meg két oldals, utána meg itt hosszannyomás volt. Ilyen púbik voltak ott meg. Ez sajnos tudja, hogy nem lesz hosszú. De hogy nincsen benne szép. Végülis manuál van benne, azt mondta. You know that little crybaby? Charles eyed Jeanne suspiciously as he spoke. Kalapál. Crybaby? Oh, you mean Cereza. She may blubber from time to time, but look past the tears and you'll find a truly spectacular power. Cereza and I have a duty to become stronger. We must protect the legacy of the Umbra. Ja, rendesen jöttem. Ó, milyen gyors, de jó ég. És nem nyomok rá. Jó? Igazából minden képesség megvan, itt csata lesz, úgyhogy hatnunk erre. Vagy inkább erre. Miért kap? Ja? Oké, értem.
Elérte? Készülj, robbantok! Égett egy kicsit, de még kapott egy taslit. De ha most én folyamatosan full életeket kapok, akkor hogy megyek el? Amazing. Köszi játék! De várjunk, ott is van egy létra. Vagy itt rendes játékban fel tudtam menni? Oké. That said, well, I'm not surprised you summoned a demon into a stuffed cat. And I dare say, you seem to like it. Like it? I'm counting down the seconds till she gets me back to Inferno. Jeanne thought that Charles's felt cheeks looked more red than usual. Mehetünk. Na, csihagyjál! Nem tudsz hitni ezt. Nem bubit nyomott oda. Itt le vannak zárva a cuccok. Akkor úgymond ez a tényleg az eredeti térkép, csak úgymond visszafogottabb. Cereza. She's close by, I can feel it. But where? Charles heard Jeanne, but said nothing. Deep down, worry weighed heavy on his heart. Ne ugorják ki! He let out a sigh. Ki lehet kelni? Jó. Meg itt. Aha, értem. Itt kiszállok. Kösítve menj oda. Tudom, miért lehet itt gyűjtögetni. Go any farther, and you will regret it. Who's there? Ki ez a kérdőjeles? Bár az előző főjátéknak a végén is a szinkronoknál volt egy kérdőjeles. Kérdezni is akartam, hogy ő ki volt.
Jó, ezt tűzre rakom, azt nem látjuk, hogy jön-e esetleg valami másfajta. Ezek nem olyan nehezek, itt igazából csak csaták vannak. És nincsenek tablák. Gyertek így közel. Készüljetek, robbantok! Begyulladt öreg. Ő is begyulladt. Hát ezt nem nagyon kapta. Nem. Hát, képes. Hallok. Amazing. Ja, itt ezzel szoktam menni a vizessel. Ez a leggyorsabb amúgy. Úgy vettem észre. Nem tudom, mennyire sütős ez a játék. Rá nézek. De nekem ezen bejön, komolyan mondva, hogy kérdezte jó. Na, szóval. I take no joy in watching you die. Once was enough. Engedj. You're hiding Cereza, aren't you? Where is she? Ki a rány? Jeanne's voice echoed through the still forest. Whatever But you're lay not. ahead would change her fate forever. Jeanne could not shake this feeling. Erre is An emlékszem. inexplicable Ez volt egy fear ilyen began to swell inside her. dupla utas megoldás, és semmi nem volt. Viszont valószínűleg lesz egy boss part a végén. Meg lehet közben is. De! Sajszti! Azt hiszem, hogy pont ütni fog. Nagyon jó. Nem, ezt nem fogom meg. Nagyon jó.
És... visszaszedtem. Jó. Guess that's okay. Majdnem lement a föld alá a kis Junge. A fúrós Junge, de... elcsippantottam. Kérek még egy életet? Egy centivel messzebb állt maradhatól. Amazing. Mondom, itt tudja, hogy lesz egy olyan boss harc. Azért, hogy a játék ilyen sűrűn itt az utcokat. Állj. Ez a játék legeleje. Itt voltak ilyen fogak, és itt mentünk be az erdőbe. Na, arra nem jártunk. Wait, Mert, the crack's here. I can feel Cereza from the other side. szóval a lényeg, hogy What? The demon's eyes grew wide. a nő lakott ott. What lay waiting Morgana. on the other side? Had they finally found Cereza? Bemegyünk Morgánának a kettójába. Akkor lehet, hogy Morgana 3 kérdőjeles. De Morgana nem lehet szerintem a boss, hiszen őt úgymond legyőzzük, vagy mi győzzük le, nem pedig Jeanne, vagy Jeanne. Ott áll fönt. Cereza, te vagy az? Halló? Cereza? It's faint, but I can sense her magic. And she's not alone. Something put Jeanne's nerves on edge. This presence belonged to no fairy. Bezony, ez boszorkány se lesz. Nem pedig ilyen fairy-tud. Look! Over there! Charles had spotted something. Jeanne Cereza. followed Charles' gaze. She could see a small figure floating in the distance. De ez mikor történik a sztoriba? Én arra lennék kíváncsi. It was Cereza. She was unnaturally still, frozen by some unknown power. Jeanne looked at Cereza's face. It was as pale as ice. Mindjárt kiszabadítjuk. Mi ez a létesó? So close. Whoever was behind this was determined to keep the girls apart. Lerombolta a lépcsőt. Charles bared his fangs and began to growl. Oké. The source of Jeanne's unease appeared before them now. He was suspended in the air, like a fell spectre. Oké. Fixed by his gaze, neither dared to so much as breathe. Mutasd a pufit, ki vagy te. Milyen zene, bakker. Oké. You're the one who was speaking to me before. Who are you? Ki vagy? Kecseg. So we meet again, my brave friend. Újra találkozunk, bátor barátom. Nem barátkozok ilyenekkel. They call me he who affirms all phenomena. My, that's quite a mouthful.
You're worse than No Name over there. No matter. Anyone crossing the Umbra will pay! Ambra boti lennék, és van egy mesé, egy párlim is. To think that her continued defiance would bring me to this place. Ne szórakozzál. A slight miscalculation, but she will be mine soon. Hogy lenne a tiéd? And then I De a will csata közben fog lemerülni a kontroller. Mindegy, másik fel van As he töltve. spoke, the spectre's eyes grew Azt crazed. elnyomtam véletlenül. They smoldered with a dark energy. But Jeanne and Charles did not back down. What failing. absolute poppycock! I won't let you lay a finger on my Umbran sister. Beza? Return, Cereza, or prepare to feel the wrath of the Umbra! Durván nyomja. now is the time for all to be affirmed. Gyere, megfoglak! Ez biztos! Mi a rák az itt? Resistance is futile. Hol menték? Very well. Pussuk! Have a taste. Mi az rám? It resides within Archive Origin. Az anyád, gyere le! Oké. The spectre opened a scroll and called forth a fairy from thin air. Gyere le onnan! Using the magic of the fairy realm, this technique gave shape to the pain inside Cereza's heart. Futás! Mi akar megfogni? Nem! Ezt nem hiszem el. Using Cereza's pain? What a cowardly trick! Ó, hogy az a... Csapd itt! Oké, egy pénz megvan. Simán, What's the akkor matter? pedig meg lett volna simán Don't tell me you're giving up sérülés already. nélkül. Már te is adod? Te kis gonosz. He probably tastes horrible. I better swallow him in one gulp. The demon was already licking his chops. But the spectre was unfazed. As he got to his feet, a faint smile crossed his lips. Ne You röhögjél. still don't understand, do you, Jeanne? What will happen if you oppose me? Az, hogy meghalsz, az fog történni. Honnan tudod, hogy meg? How? Gondoltam. How do you know my name? I will show you, Jeanne. Give you a glimpse at what will happen if you continue along your current path. Micsoda. Nem tudja, mi történik akkor, hogyha tovább folytatjuk a kis ösvényünk. Jeanne Ugye and tudunk? Charles found they were unable to move. The spectre had them in his spell. Elszorakozottok. Meg fogom A ölni. moment later, a torrent of horrible visions began to flood into Jeanne's mind. Nem fog megtörni akkor sem. It was a vision of Jeanne as a grown woman, dealt a fatal blow by an unknown assailant. Szóval ebben a látomásban bemutatták, hogy mi történik majd ugye velünk, hogyha nem térünk le a mostani ösvényünkről, vagy utunkról. És hát ugye ebben a látomásban felnőttként láttuk magunkat, felnőtt nőként, és felnőtt nő leszek. Na, és hát egy halálos kis csapást kaptunk.
Stop these stupid tricks! I'll rip you apart! Charles tried with all his might, but he could not move. Oké. Jeanne, I have shown you a vision of things to come. If you do not distance yourself from that future will certainly find you. És talán Jeanne van benne Bayonetta egyben is, amikor harcolni kell vele egy út, amikor múltunkat nézzük. Tuti összefügg ez is a rendes Bayonetta játékokkal, The majd spectre rose meglássuk. once again. Suspended mid-air, he looked down on them with his piercing gaze. He slowly turned to face Cereza. Elnéz a boss. Most kell megölni. Art leave origin. You cannot resist much longer. Soon you will give me that which I desire. Gyors meg kell ölni. Then, finally, phenomenal affirmation will be realized. Egy genki damál. Az mi volt? Ki szólt közbe? I told you. You won't lay a finger on my unbred sister! Jeanne stood tall in defiance. És hol van? Mondanám, hogy Cheshire, de Charlie. Perhaps I was too soft. Witness your cruel fate once Igen, more. túl gyengéd voltál, mindjárt kapod. Jézus. Most meg ha baj van. You too. That pipsqueak made a promise to me she has yet to fulfill. You can't have her! The beast gave a fierce roar. Jeanne, you have seen what awaits you. Yet Ki láttuk, mi vár ránk, de... face me. Igen, akkor is szembeszállunk vele. Az még sokkal I lesz? won't run away. Vagy akkor aggódunk. I am going to be the strongest witch of all! Szóval... Kösz, hogy bemutatta, hogy fogunk úgymond meghalni majd sokára. De így legalább föl lehet rá majd készülni, úgyhogy... Meglátjuk, ne gyerünk! Meg akarom lefogni! Jaj! De vissza csapassad! De csak csapassad! Jöjj! Gyere ide, gyere ide! Futni! Pedig dodge-oltam! Mindjárt lehullak a szemét. Na mit varázsolsz? Ma megint egy ilyet? Oké, ezek mind el fognak tűnni. Hol a francba? Azt le kellett fognak. Stop playing with her memories, you monster! És pont beleugrott, és komoly. Itt most pedig menj oda, fes. Húske, csak pumpáld közbe. Nem, egy tisztus törje nem nekem megy le a HP-m. Gyere. Megölelnek. Hát nem figyeltem oda.
Mehetsz, Titus. Titus, menjél! Hogy az a... Oké, 3 HP van. Ne szórakozz be! Becsap ez még? Nem. 3! Visel harmadik. Ezeket nem tudom, de le tudom fogni? Megöljük ezt a szájtet! Your tricks won't work anymore. Come on! Megvan. És ezt akkor az előbb is meg lehetett volna csinálni, hogyha azt a dártást meg tudom fogni. Na jó, nem biztos, hogy vége van, de a HP csik element. Egyszer. Gyerünk, Titus, kapd el! Ne. Charlie! És ha most kiszedném belőle a démont, de nincs Cheshire-nek a plüsse, mert éppen nálam van, nincs ott a játékban, de lehet, hogy majd jön. Perhaps I was not clear. I will achieve phenomenal affirmation. The truth of altering that is a statistical impossibility. Meg fogsz halni. Mindegy. The spectre's right hand began to glow with an icy glimmer. Mert kint van az egyik keze. Olyoj. Yes, that is what you humans say in the face of defeat. And when those pleas go unanswered, that Szegény is Charlie when próbál you azért ottan witness true menekülni. despair. Oké. Hát csak nem pusztul el. No! No! Let go of him! Lehet, hogy a dütől kap egy kis póvert a leányzó. Charles screamed out in agony. The spectral flames were slowly eating through his body, tearing him apart. Kéne a másik plüss, és áttennénk bele a kis démon. After I'm finished with him, you're next. I tried to warn you not to get involved. It's a pity you will not listen. Oh-oh. Megölte. Cereza! Wake up! Cereza? Cereza! Cereza! Open your eyes, you fool! Meg is kezdem. Impossible. Arc Eve origin is under my spell. Lehetetlen? Öreg? Nem tudod She kiválasztani will szemben. not wake again. Nézd meg az ő múltját, vagy a jelen, vagy a jövőjét, na, miket beszélek. Ugye a Bayonetta játékokban miket csinál. Cereza! Did you forget our promise? We swore to become stronger together! Keep your promise! If you've any pride as an Umbra witch! Now's the time to prove it! Na bizonyíts. Ja nem, még ott él a kis The Charlie. room was flooded with a light as bright as the sun. For a moment, everything around them seemed to dissolve in the radiant glow. Mindjárt meglepődik a kis boss Junge. What is happening? I can't imagine. Could she have awakened?
Itt csak a halált látni a szemébe. Engedd el Titust! Tedd vissza a Titust. Nem a dobozban, hanem a földre. És nem jössz itt. Ja. Most messze kellett menni, oké? Hogy megyünk? Ez az. Titus, készülünk. Én is készülök. Oké. ZR. Talán. A kis bírja még. The spectre's blood-curdling scream seemed to shatter the air itself. This is unfathomable. Nem hiszem, szemednek, mi? You have made your choice. That fate is now immutable. Ráélek később azon aggódni, hogy ki fog engem ott ledobni. I will not fear my fate. Whatever may come, I will stand and face it! Ó, micsoda! De amúgy ez is érdekes, most így kívánságból, vagy nem kívánságból, hanem ilyen érdekességkép, hogy elkapta őket, és megmutatta neki, hogy fog végződni, hogyha úgymond tovább csinálja azt, amit most csinál. Tehát kiderült akkor, hogy ő most itt nem fog meghalni, mert felnőtt nőként hal meg. De butus ez a kis boss Junge. His power extinguished, the spectre's body flickered, then faded away. As if in response, cracks and fissures burst all around them, and the world began to crumble. Akkor húzzunk innen. It's all falling apart. Was this all just his illusion? Cereza! Hát ez csak egy ilyen képzeletleménye volt. Jaj, nem akarom elnyomni. Futni akartam volna. Ott van Cheshire. Ez úgy lett volna jó, hogyha megfogom ezt. És így eldobom, és utána belesik a játékba. The color had begun to return to Cereza's cheeks. Okay. She was not yet awake, but from the faint smile on her face, she appeared to be having a pleasant dream. I think she'll be all right. They will be able to return to the forest. And it looks like my time is almost up. Oké, vissza kell térnie Jeanne-nak a faluba. De gondolom, hogy gyorsan visszanyomatja Jeanne's body had grown faint. Her technique had reached its limit. Her traveling soul yearned to return to her body. Well, Charles, which will it be? Cheshire. Which? What do you mean, which? Charles returned with a puzzled look. I'm asking, will you go back to that tattered doll? Or shall I send you home to Inferno? Ő is feltette neki a kérdés, hogy inkább, tehát hogy visszaküldje Cheshire testébe, vagy a kristálytában, vagy vissza a pokolba. Charles blinked incredulously. Ó, mindjárt kikerekedett a szeme. Home to Inferno? This was something unexpected. Did Jeanne have such a power? Nem megy vissza. Együtt győztük le Morgánát.
For a moment, Charles simply stared at Jeanne, saying nothing. Finally, he spoke. A nevem. Csesér. You think I'd trust you with that? Just keep it simple. Put me back where you found me. Oké, visszajön. I see. Have it your way. But come on, you must like that body. Better than the lump of scraps Cereza drags around. Nem, az a legjobb. I hate them both the same. Charles grumbled in his usual irritated manner. Besides, you're too rough for my taste. At least the pipsqueak gives me a break once in a while. Jobb helye volt mellettünk, azt mondja. Úgy van szépen mondva. Hagytuk néha pihenni is. Seeing through his act, Jeanne smiled at the flustered demon. She used her Umbran arts to grant his wish and returned him to his former body. Cheshire, there you are. I'm gone for a minute, and you get yourself lost again. Persze, biztos így történt. With a peaceful expression on her face, she gave Cheshire a big squeeze. Cheshire sighed and furrowed his brow, but somewhere deep down, he was relieved. Farewell, Charles! No, Cheshire! And don't you dare tell Cereza what happened here. I mean it! Ez nem merje elmondani Cerezának, hogy itt mi történt. I don't take orders from humans. Csak hogy feláll a tika. Kis plüsmaska, és azt mondja, hogy nem fogad el úgymond utasításokat emberektől. But you saved me back there. I suppose I can make an exception. De This azért egyszer once. kivételt tehet, mert megmentett. Cheshire added softly. If I didn't know better, I'd swear I was talking to a human. Take care of my friend, Furball. És ott van. Whatever lies ahead, I'll be ready. I'm going to be the strongest witch of all. Azért még Cereza a Bayonetta Thus is concludes the szerintem ezen az adventure úton akar of járni, Jeanne and hogy a Charles. legerősebb boss legyen. We have seen how Cereza and Cheshire's journey went from here. But what of Jeanne? What happened to her after learning of her fate? It may not be possible to change one's destiny. However, Jeanne's indomitable spirit and steadfast resolve will surely guide her down a true path. Na, ez a kérdés, hogy mi lesz Let majd us most wish her success in her journey Jeannal. and put this chapter away in a safe place. Forevermore, this story will remain our little secret. Oké. Hát ez kész. Ez lehet kis csapatunk. Nem engedi. Játék.
Na. Ó, kidok. Hát ez tök jó volt. Ez a Bayonetta spin-offjának a spin-offja. Na, én vissza akarok lépni. Oda. Megnézzük a két új kosztümöt. És hát ugye még a hard mód van vissza. Mert az egy kosztümöt ad. Vagy hát ilyen kint. Vagy ruci. Na, hol a ruci? Let's take a break. Itt olyan hiszem 2 új van, és egy maradt ki a végéről a harmadikként. Így van. Ehhez kéne ugye a hard mód. Cool! Milyen ruci? Guess that's okay. Végig lehet nyomni vele is. Betoljok. Yes! Már csak az a kérdés, hogyha én ezzel tolom majd végig a hard módot, akkor ugye Cool! megmarad-e az, és ott a Charlie. Megmarad-e az, hogy nagyobb területet tud becsapatni a táncikával. Na jó. Mi most nem váltottam kosztümöt? We need a rest. A csajszival direkt rámentem, nem? Vagy kétszer kell állni, hogy el is fogadja? Yes! Ez volt a vonatos pálya, bakker. Na jó. Most akkor ez a ruti lesz, igaz? Haha. Hello! Na jó. Van csak még egy dolgot nézni. Ja, itt elmaradt egy mágia, meg nem tudom, utolsó az lehetne esetleg még egy izét összeszedni. Oké, hát igazából ennyi. Na jó. Hát köszönöm szépen a figyelmet, így lett volna a játék mára, illetve szinte végig. Tudom, hogyha szeretnétek látni, hogy hard módba is végigviszem, akkor írjatok meg kommentbe. Különben ezt majd akkor vagy később szinten videón kívül megoldom. Mert azért érdekel az utolsó ruha is, és akkor ez ugye 100% a játék. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, nem tetszett az egész végigjátszás. Ha gondoljátok, hogy nyomjatok egy lájkot, illetve ha még nem tettétek meg és szeretitek, akkor fel is iratkozhatok a csatornára, és legközelebb találkozunk. Addig is csak vidáman. Sziasztok!